Sziasztok, szeretettel köszöntelek megint benneteket, körözöttet csinálok, úgy gondoltam megmutatom, tényleg gyorsba, mert tényleg ez nagyon hamar elkészíthető. Igen, és olyan formában, hogy én arra az ízre emlékszem, ahogy anyukám készítette, úgy szeretném megmutatni, nem szívesen változtatnék ezen az ízvilágon, mert azt keresem, amit én megszerettem benne. Na, akkor túró az alapja. Már lehet olyan túrót kapni, amit én is most használok, ami krémesített, ez most félzsíros, de zsíros is lehet, teljesen mindegy. Általában ilyen kis dobozkába lehet ezeket kapni. Ebből most 2 van, mert fél kiló túróval dolgozok. Az a lényeg, ezt már elkezdtem itt villával egy kicsit meglazítani, de lesz erre még alkalom mindjárt. Az első, amit bele fogok tenni, az a vaj, amit jó, hogyha időben ki tudunk venni a hűtőből, hogy egy kicsit meglazuljon, hogy ne legyen olyan hideg, hanem olyan puha legyen. Ha ez nem sikerült, akkor lehet egy kicsit pótolni azzal, hogy kicsit bedobjuk a mikróba, de annyira nem vagyok ennek híve én, de aki ez nem zavar, az nyugodtan készítheti úgy is. Jó. Egy mokkás kanálnyi sót teszek most rá egyenlőre, és ezt kóstolgatni kell nyilván. Én mutatok egy irányt, aztán óvatosan tegyétek bele ti is, és akkor meg kell kóstolni. Borsból, mokkás kanálnak a hegyére vettem egy picit, és többet biztos nem teszek. Piros paprika, hát kié mennyire színez, ezzel is óvatosan, mert elviheti az ízét, úgyhogy most én tulajdonképpen szinte egy evőkanálnyit tettem, egyenlőre. Meglátjuk a színét, de ész nélkül nem fogom beletenni, az biztos. És egy kis köményt, de csak azt tegyen már bele, aki otthon így ette, hogy köményes volt, és én először most egy fél mokkás kanálnyit teszek bele. Egyenlőre ennyi, összelazítom az egészet. Oké. Ha nagyjából sikerült összelazítani, akkor volt nekem egy fejhagymám, lila hagyma, de ez lehetne bármilyen másik sima hagyma is, de akár új hagyma is. Ez olyan 90 dekányi volt megpucolva. Amit ezzel kapcsolatban el szeretnék mondani, hogy ezt egyszer próbáltam úgy készíteni, hogy reszelve bele. Nem javasolnám. Nem volt kellemes az élmény, ugyanis keserűvé vált az egész tőle. Úgyhogy kivételesen vagy vágni javasolom kézzel, emiatt, vagy pedig géppel is lehet vágni apróra, csak akkor tényleg annál a szintnél álljunk már meg, amikor még nem annyira pépes az egész, jó? Mert lehet a géppel kisebbet is vágni, folyamatosan mindig nyomtok rajta egyet-egyet, és akkor megnézitek, amikor már úgy érzitek, hogy már majdnem jó, hogy ne menjen át teljesen folyósba, mert akkor keserűvé válhat az egész, jó? És a kóstolás az nem maradhat el most sem. És akkor mi van, ha rögös túró van? Semmi. Azzal is lehet dolgozni, villával kicsit össze kell törni. Akinek olyan igénye van, akkor át lehet szűrőn keresztül tolni, hogy ilyen krémesebb legyen, de ez szerintem annyira nem fontos, vagy akinek fontos, akkor megteheti. Kóstolok. Még egy kis pici köményt ugyanannyit, tehát akkor összességében egy lapos mokkás kanálnyit lehet számolni, amit tettem. Nem akarom elvinni, mert én nem szeretem, hogyha kiüt belőle külön ez, meg az, meg amaz. Ha megkóstoltátok ti is, és megtetszett így az íze, akkor az van, hogy ugyan most, ha frissen fogyasztjátok, tökéletes így az állag, de ha beteszitek a hűtőbe, amit nagyon javasolt megtenni, hogy legalább egy pár óra hosszára, de legalább egyre tegyük be, hogy érjenek össze az ízek, akkor ára már igencsak meg fog benne dermedni az a lágyvaj, amit most beletettünk, és nem lesz ilyen könnyű a szerkezete. Tehát azzal a krémességét határoztuk meg, a lágyságát viszont a tejföllel tudjuk megadni, és akkor ezt most folyamatában nézem, hogy mennyi kell bele. Így kavarással nagyjából meg fogom tudni állapítani, már az ízén nem nagyon akarnék változtatni, sőt nem is fogom már kóstolni, mert az már jó nekem. De tudjátok, hogy a só sem egyforma, ezért kell kóstolni, és az ízlésünk sem egyforma, kóstoljatok ti is, jó? Elsősorban magatokba bízzatok.
Jó, és én még úgy gondolom, hogy én ezt beleteszem nyugodt szívvel, a 2 deci tejfölt. Mert ez pont akkor lesz kellemes, amikor tényleg megdermed benne a vaj, akkor lesz szerepe a tejfölnek igazán, hogy mégis lágy és sejmes legyen, de ugyanakkor krémes is a vajtól. Jó. Ha éppen nyáron készítette anyukám, amikor szezonja volt a petrezselyem zöldnek, akkor azt soha nem hagyta ki, hogy abból tegyem bele, ezért teszek én is, mert most ugyan nem nyár van, de éppen van petrezselymem. Ez nem kötelező, de nagyon finom, hogyha van benne, aki szereti. Amikor ezt a harmonikus ízt megkapjuk, semmi nem üt ki, de minden kellemesen valamennyire érződik, akkor tulajdonképpen kész vagyunk, és már csak érnie kell a hűtőbe egy kicsit, még meg nem kóstoljuk. Úgyhogy kész. Ennyi volt. 2 óra hosszát töltött a hűtőbe, közben már kenceficézek. Az állaga most is nagyon jó, de mutatom kenve jó, hogy milyen. Szóval ilyen szépen lehet kenni. Azért megmaradt a kis lágysága is valamilyen szinten, de nem az a túl lágy, hanem olyan kellemesen. És akkor raktam ide ki egy pár dolgot ötletként, hogy ezekkel lehet fogyasztani, de bármivel, ami eszetekbe jut még. De megmondom őszintén, hogy én önállóan magába szeretem fogyasztani. Utólagosan még azért majd kóstolgassátok meg, hogy a sóssága megfelel-e, vagy esetleg tennétek-e bele valamit, de ennyi. Úgyhogy mindenkinek nagyon-nagyon jó étvágyat kívánok hozzá, hogyha van kedve és elkészíti. Én úgy gondolom, hogy akár egy vendégvárónak is tökéletes lehet, vagy a hétköznapokban bármikor egy vacsora, egy reggeli. Ó, de finom. Próbáljátok ki. Puszi mindenkinek most is, sziasztok!